Volt egy-két formabeli különbség, egy-egy játékosom jobb arcát mutatta, egy-egy játékosom még látszott, hogy még kell egy kicsit a formán javítani, de azt gondolom, hogy egy jó iramú találkozó volt, és mindenféleképpen elérte a célját. A pontosságon kell még állítani, mert több olyan eladott labdánk volt, ami indokolatlan volt szerintem, de ezeket még próbáljuk kijavítani, ezeket a hibákat, és a következő hétvégi mérkőzésre pedig próbálunk még jobb állapotba kerülni. Összességében hogyan értékeled a felkészülést? Mi ugye azt látjuk, hogy veretlenek voltatok, illetve ez ma vereség lett, de 90 perc után ugye itt is döntetlen volt. Ez így van, ugye itt a utolsó 45 percben ugye sort cseréltünk, nem akartunk, ugye úgy egyeztünk meg a kövesdő, hogy nem kötünk le két edzőmeccset, hanem így megoldjuk. Én is úgy érzem, hogy stabil a csapat, jó úton járunk. Ahogy az előbb mondtam, a pontosságon kell egy kicsit javítani, mert ugye itt is ezen a mérkőzésen igazából két eladott labda után kaptunk gólt, és ami teljesen indokolatlan volt, és utána meg egy 11-es kaptunk a rendes játékidőben, úgy így alakult ki a 3-3. Annak örülnék, hogyha megszerzett labdákkal még hatékonyabban tudnánk előre játszani, de ez még a felkészülés része volt ez a mérkőzés, most játszottak először a játékosok a 90 percet, és bízom benne, hogy a jövő hétre még tudunk élesíteni, és a hazai pályán ugye 3 pontot tudunk szerezni a Tisza Kécske ellen. Az új játékosok hogy haladnak? Örülök neki, hogy a Temesvári Attila ugye be tudott mutatkozni, neki ez volt az első mérkőzése, ugye közöttünk a Bekepeti is ugye szép fokozatosan szokik be a csapatba. Úgy érzem, hogy jó úton járnak, és hasznos tagjai lesznek a csapatnak. Ugye fantasztikus őszön vagytok túl, egyetlen vereség, vezetitek a tabellát. Ki lehet-e ezek után már mondani, hogy a feljutás a cél, vagy mondd el, hogy mi a célotok? Hát azt ki lehet mondani, igen, nyilván. Szeretnénk az első két hely valamelyikén végezni a szezon végén, és bízom benne, hogy a aranyéremnek tudunk örülni, de hát ezért még sokat kell tenni. Most a legfontosabb dolgunk, hogy a bajnokságot jól kezdjük, hogy a rajtot elkapjuk, és ott minél több pontot szerezzünk már februárba, és hogyha ez így lesz, akkor azt gondolom, hogy jó esélyünk van, hogy a végén is ott leszünk elő. Amikor ideigazoltál a nyáron, akkor mondjuk gondoltál volna arra, hogy itt az Etóval, a volt csapatoddal fogtok futni az aranyéremért? Hát nyilván ezt nem gondoltam volna. Örülök neki, hogy ugye sikerült ugye ezt a csapatot gyorsan összerakni, egy stabil játékot kialakítani, ami ugye eredményen is párosult, és örülök neki, hogy ott vagyunk elől. Az, hogy most az Etóval kell versenyfutni, vagy a Vasassal, ez annyira nekünk teljesen mindegy. Mi szeretnénk az első két hely valamelyikén végezni, ez nekünk a legfontosabb, és a saját csapatunk. Na igen, ha már említetted a Vasast, mit gondolsz, ez két csapatos lett ez a versenyfutás az aranyért, vagy még beszállhatnak azért itt a többiek? Én úgy érzem, hogy több csapatos még ez, mert azért a Vasas is ott van, szerintem a Szeged nagyon szépen erősített, és szerintem nagyon stabil csapat, és azt gondolom, hogy ez a négy csapat közül fog kikerülni az, hogy ki fog feljutni. Nyilván van most egy jó előnyből vártuk ugye itt a téli szünet után, ugye jó előnyből várjuk a tavaszi folytatást, de bízom benne, hogy ezt meg is tudjuk tartani, de mondom, nagyon fontosnak tartom, hogy a februári hónapban, hogy kezdjük a bajnokságot, minél több pontot tudunk a rajtnál szerezni. Azt gondolom, hogy ez döntően meg fogja határozni a tavaszi szezont. És még az ebben a nagy bravúr, hogy az első helyen álltok, hogy közben otthon is idegenben játszotok. Mennyire várjátok már a stadion elkészültét? Nyilván ez nem egyszerű szituáció, mert ugye amikor ott hazai pályán játszunk, akkor egy órát kell utazni, amikor meg idegenbe játszunk, akkor jóval messzebbre kell minden hétvégén mennünk, de hát a játékosok ezzel tisztában voltak, én is, nem fogjuk ezt kifogásra, jó pályán tudunk játszani. Nyilván reméljük, hogy elkészül ezre a szezonra már a stadion, az lenne az igazi, hogyha a saját közönségünk előtt tudnánk játszani, de nem foglalkozunk egyelőre ezzel, mert nem tudunk biztosat azzal kapcsolatosan, hogy mikor fog elkészülni, és ameddig nem tudunk ezzel biztosat, addig felesleges tényleg ezen rágódni, mert ez a helyzet, hogy Balmazújvárosba kell játszanunk, és így kell megnyernünk a bajnokságot, hogyha mindig idegenben játszunk, akkor mindig idegenben játszunk. Maximum legkésőbb felavatjátok az NB1-ben, nem?
Úgy legyen, örülnénk neki, meg nyilván tényleg az a cél, hogy előbb-utóbb a saját táborunk előtt tudjunk játszani, nagyon jó lenne Nyíregyházára visszavinni az első osztályú focit, de egyelőre még közelebbre tekintünk, nem szeretnék ilyen messzire tekinteni, napi feladataink vannak, ugye ennek a mérkőzésnek is ugye a tanulságait le kell vonni, szépen építkezünk el, hogy jövő héten 3 ponttal legyünk gazdagabbak.